Csontok és izületek sérülései. A kisebb sebek mindennaposak, ezek ellátásával senkinek sincs gondja. Néha azonban tornaórán, edzésen vagy egy kirándulás alatt előfordulhat komolyabb csont- vagy izületi sérülés is. Hogyan tudod eldönteni, hogy rándulásról, ficamról vagy törésről van szó? Egyáltalán mit kell tenni ilyen esetben? A rándulás és a ficam kialakulásához néha egy rossz mozdulat is elegendő. Ekkor az ízesülő csontvégek kimozdulnak a normális pozíciójukból, ez pedig az izületi tok és a szalagok sérülését, szakadását okozhatja. A rándulásnál a kimozdulás után a csontok visszatérnek a normális helyzetükbe, míg ficam esetén az izület rendellenes pozícióban marad, ez gyakran szemmel is jól látható. A kisebb rándulások okozta duzzanat és a fájdalom pár nap alatt elmúlik. A nagyobb rándulások és a ficamok már orvosi ellátást igényelnek. A kificamodott izületet soha ne próbáld magadnak vagy másnak helyre rakni. Ez csak a filmekben működik, a valóságban szakember kell hozzá. Az ellátás után akár több hétig is szükség lehet rögzítőkötésre. A csont törése általában együtt jár más sérülésekkel, például izmok, inak, erek károsodásával. Gyermekkorban a törések többsége valamilyen hirtelen erőhatásra következik be, de más kiváltó okok is elképzelhetőek. Az időseknél általában a csontszövet gyengülése áll a háttérben, míg a sportolóknál a hosszantartó terhelés is okozhatja. Ha a törött részek nem mozdultak el jelentősen, akkor a törést nehéz felismerni. Ha elmozdulás is történt, a testrész alakja rendellenessé válik. A nyílt törések azonosíthatók a legkönnyebben, mert ezeknél az egyik elmozduló törött csontvég átszakítja a bőrt. A csonttörések ellátása mindig orvosi feladat, ezért a sérültet minél előbb kórházba kell szállítani. Az orvos, ha szükséges, helyre teszi a törött csontokat, majd rögzítőkötést alkalmaz. Ez nagyon fontos, hiszen a gyógyulás alatt nem szabad elmozdulniuk a törött részeknek. A sérülések súlyosságát sokszor nehéz felmérni, de a bevérzés, a duzzanat, a lecsökkent mozgatóképesség és az erős fájdalom elárulhatják, hogy komoly a baj. A legjobb segítséget azzal nyújtod, ha nem próbálkozol olyan beavatkozással, amely orvosi feladat, viszont gyorsan orvost hívsz a beteghez. A ficamok és törések a sérülés súlyosságától függően hetekig vagy hónapokig gyógyulnak, de általában nem hagynak maradandó károsodást.